mindjárt először őt. Meg kell kérdeznünk őt. Can I help you, Aegis? Igen, The Echoes. Megtaláltunk egy latin könyvet, ugyanúgy a műhelyben, és azt is meg kell kérdezzük, hogy az micsoda. Pages that have remained unintelligible to this day. These echoes go back to the beginning of time, to that fateful day in ancient Greece when some dark magician took it into his head to bind a soul to an inanimate object. You see, Aegis, there is nothing more diabolical, nothing more unnatural than this sorcery. The soul is the very essence of the divine. It refuses to submit. Mire gondolt az ősi Görögországban? Milyen tárgyhoz társítottak lelket? Milyen valami mitológiai dologra gondolt? Mire gondolhatott? Az ókori Görögországban mibe passzíroztak bele egy lelket? Milyen tárgyba? Igen, ugye ez megy végig, ugye 3 emlék kellett, hogy ki tudjuk nyitni a koporsókat. Erről beszél, hogy 3 tárgyban ragadnak az emlékek, amik gyakorlatilag odafogják. Na, a notebook, latin. Indeed. Medieval Latin, to be precise. Pandora szelencéje? Hold on. Balsam. Aegis, what a find. This handwriting, I would recognize it anywhere. It's in Nicholas Flamel's own hand. Flamel? Time to study this, and I'll tell you what I'm able to glean from it. Have you finished reading the notebook, mon père? Yes, Aegis, and what I learned from it puzzles me. In this diary, Flamel tells of 3 journeys. 3 journeys into what he calls the in-between. A strange world filled with wandering souls. Tormented spirits that are unable to ascend to heaven. This world. It's where Cagliostro's victims were trapped until I freed them. En effet, I believe you're right. But that's not all. Ez az in-between, ez a lélek dimenzió, ide szorultak azok, akik a ládába voltak zárva. Hát ők letértek erről a síkról. 21st of March 1418. That was the day before he died, Aegis. What if his body died while his soul was traveling through? Igen, Taki Zoli. És konkrétan itt is, hogy a bölcsek kövét is keressük. Marine Reefer, köszi szépen. Aegis, because of your unique nature, we have an incredible opportunity. What do you mean, mon père? If the soul that animates you has been bound to the automaton that serves as its vessel, then it can be separated from it too. And if this were the case, the soul would travel to purgatory, where Cagliostro entraps the souls of his victims. Hold on. Are you trying to convince me to go and find Nicholas Flamel? I'm offering you a chance to speak to the man who discovered the Philosopher's Stone. Surely you won't pass it up. Assuming I agree to venture into purgatory, do I even have a chance of finding him there? Certainly. According to this journal, the soul flies to the zenith of the place. Na most szarok be. Tehát Flamel megtalálta a bölcsek kövét, és Cagliostrónak a fogja Flamel, akkor ő is a dobozban van. Ha egy dobozban van, akkor a purgatóriumban, az in-betweenben ragadt a lelke. El kell választanunk az automattól a lelket, és el kell menjünk a purgatóriumba megkeresni Flamel lelkét, ami ott ragadt. Mi a faszban? És az most mi? És ezt tényleg meg kell csinálni? Hát beszarok. This is far beyond my comprehension. But it is fascinating, isn't it? Perhaps Monsieur Bailly and Monsieur Lavoisier could shed some light on the matter. Fasz. Igen. A többiektől, a tudósoktól kell segítséget kérni. Jó, akkor ez megvan. Akkor most őt kell kikérdezzük ezzel az előző üggyel kapcsolatban. Most Mirabeau ügyét lebeszéljük végleg. I will say it one last time and pray that they will finally leave me alone. Nothing and no one will make me violate the secrecy of his confession. Have I made myself clear? Perfectly clear, Monseigneur. Oké. Ezt most elmondjuk Mirabeaunak, hogy a vallomást nem hozza nyilvánosságra, mert isti-visztire esküdtek. Monsieur de Mirabeau. A bishop nem fog beszélni. The bishop stubbornly refused to reveal anything. Damn it. I need to know what my rogue of a father is up to.
Let me think. In light of the cartload of threats he sent me, it's safe to wager that my sister and mother received similar letters. They may even have already suffered his revenge. However, my sister lives in Garce in the south of France. Unless a messenger rode 100 horses to death, she could not have received this letter. Then there is my poor mother. Igen, akkor ezt kell felkutatni, hogy ők kaptak-e ilyen leveleket. Yes, it's very kind of you to offer. But I couldn't even tell you where she is staying. Your own mother? Indeed. It's a very embarrassing matter. A secret, which I beg you not to divulge. I can be discreet. Rest assured. Very well. You should know that my mother, the Countess of Covey, has lost everything. Truly. First her fortune, then her faculties. No matter what I tried, nothing could prevent her decline. It is said that she is now living on charity. In the most abject poverty in the slums of the Marais. If perchance your past takes you to this dreadful place, and if she still remembers... Szóval full csóró a mutárja. Skidron fogjuk megtalálni. Oké, find the Countess of Covet. Jó, és akkor már csak tudósékkal kell beszéljünk. A bondokkal várjak még, srácok? Nekem szimpibb ez a tag amúgy. Vagy Lavoisier, vagy Bailey. Legyen Bailey, ő szimpibb nekem. Monsieur Bailly. Hogyan válasszuk el a lelket az automattól? Do you think there is any way to interrupt my internal clockwork? A most unusual thought. What do you have in mind, Aegis? I would like to briefly sever the bond between my spirit and this automat. It is a very strange request, madame. For what purpose do you seek to free your soul from its shell? Most magyarázza el majd a purgatóriumot. My spirit would then be able to visit purgatory. Oh, that dreadful place. Why on earth would you want to go there? I hope to find answers to some Oké, akkor adjuk most oda, Robi. You must understand, madame, that your very nature is a mystery to us. We are ignorant as to the Simán Robespierre-nek adom oda. with life, nor do we know Bár how egy your köcsög. machinery works. That is why it is impossible for us to make even the slightest alteration. It would mean taking an unacceptable risk. Of course, if we had documents that could shed light on the matter. Antoine, the blueprints. What blueprints, mon ami? Oké, akkor odaadom Robespierre-nek a bondot. Eugène gave them to me when he was De az a lényeg, hogy csak úgy nem tudják külön választani a lelkét az automattól, de vannak blueprintek, tervrajzok arra, hogy hogy működnek az automatok, és azt meg kell találjuk, és azt szerint tudnak majd segíteni nekünk. by Ludia and Aegis. Bon sang, you're right. Where are the blueprints now? Alas, the situation is not in our favor. I kept them in the safe at the observatory. But earlier, when I went there to collect my most important documents, before setting off for the convent, I found looters making off with its contents. Blasted scavengers. Their kind are always quick to make the most of chaos. I chased them to the keys, but was unable to apprehend them. When they disappeared into an underground passageway under the Louvre, A Louvre I alatt decided it vannak. was best not to follow them. You acted wisely, mon ami. The automats are everywhere, and the marauders Fasza, don't stand akkor még no a chance. Louvre alatt I'll try to track them fel kell kutassuk ezeket a tervrajzokat. Retrieve Ludia's blueprints, tehát megvan a Dancernek a blueprintje konkrétan. Jó, a bondot már akkor odaadjuk Robespierre-nek. So how is Monsieur Marat? I haven't met him. He is your only keys holder. Jó van már, megvan Meret. I have recovered. Do you intend to entrust them to me? Odaadom Yes. neki. I have chosen to place this fortune in your hands. Very well, madame. Rettenet sok lóvét adtunk most Robespierre-nek. Annyi lóvét, értitek, hogy ott fog Horvátországba kurvázni a kokóval. Így fújja majd a levegőbe, bazd meg. Fény festenek majd bele a TikTokra. A kokóba. Because all they truly want is to become tyrants in turn. Jó. Ez is megvan. Goodbye, Monsieur de Rob. Jó. Na. Akkor húzzunk tovább. Megcsináljuk a következő mellékhüldetéskört. Ez a lélekelválasztós, purgatóriumba mászkálós kurva anyja, ez most nagyon tetszik. Erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez mi akar lenni. De courage. Anyu. Sussex Carmen, most akkor ide a Le Invalidébe menjek vissza? Most még? Futni egy kört, vagy ráér? Ez a blueprint.
Többi dolog. Jó, oké, akkor visszamegyek oda, és akkor mindjárt lesz valami. Az a baj, fejből nem nagyon tudom, hogy merre kell mennünk. Vokanson workshopjába? Jaj, várj már egy kicsit. Szerintem lehet, hogy tudom, hogy mire gondolsz, Suicide Squadman. A cipőkre? Erre gondolsz? Mert ha erre gondolsz, ezt felvettem. Csak nincs benne a streamben. Mindjárt megmondom miért. Csak mondd meg, hogy erre gondolsz-e. Oké. Tudjátok, hogy az első szakaszból volt egy újrajátszás. A bug miatt. Akkor streamen kívül felvettem. Akkor jó, akkor nem kell visszamennünk sehová, mehetünk. Akkor erre gondoltál. Oké, no problemo. Felvettem. Megvan. Bobby Retro, köszi a 34 hónapot. Töretlenül köszi szépen. Én is, Suicide Squadman, az első végigjátszásnál ott is hagytam a gecibe. Ha nem kellett volna újra játszani, sosem találom meg, csak ha szólsz. Jó, na nézzük. Tehát a Louvre alatt, ez lesz az oldalsó bejárat, ott lenne a parton, srácok, ahol, mert ugye elméletileg, ugye ezek a gonosz rablógyilkos rablók kirabolták a műhelyet, és elvitték a tervrajzokat, és nem mert már ugye lejönni Bailey ide. A csatornákban nem mert utánuk menekülni. Vagy utánuk eredni, bocsánat. Most én megyek utánuk visszaszerezni a tervrajzokat. Gyere! Meguntam. Good. Itt van, nézzétek. Itt kell berúgni az ajtót. The Louvre Sewers. Tehát a Louvre alatt van még egy fullos lófasz. K-Jax Official. Köszi szépen neked is. Aha, ez mi ez? De furán néz ki. Aha, tudom mi ez már. Itt is van egy berugó. Mi van itt? Dudaman. Nyugalom. Persze, hogy lesz Will Smith. Majd a kijön a PC-s béta. Reggel említettem is a reggeli műsorban. A PC bétával fogunk játszani csütörtökön. Szerintem bent is maradunk estére Jannival. Csak hogy le ne maradjatok róla. Csak én nem akarok PlayStation-en bétázni. Ó, tényleg! Mutyák, milyen igazad van, bazd meg. A fegyver, az új fegyver, az amit... Thousand Cut Claws, Blade Storm, az a special move. Agility Affinity is. Shock, B. Hú, de jól néz ki. Immobilization jobb. Igen, ebből a fegyvertípusból látom. Oké.
Srácok, ez engem most így elkezdett érdekelni, ez kurva gyors ez a fegyver, bassz meg. Mi volt ez? Ez itt Claude? Fel kéne fejleszteni ezt a fegyvert, nem? Csak az baj, hogy el fogjuk húrni így a szintlépés helyett. Bár igazából ilyen egy-egy szinteket tudnék lépkedni. Jó, majd kipróbáljuk akkor. Jó felé jövök? Ha eléggé. Jó? Bassza meg! Jó, hú. Pókot azt ügyesen oldottuk meg nagyon. Jó. Ez itt egy kamufal. Mondtam, és itt mélyebbre lehet utazni. A ganéba. Várjatok már, ha ott mélyebbre lehet utazni a ganéba. Ez viszont feljebb van. Akkor nézzünk le oda a ganéba. Ha? Csak le kéne nézni, nem? Mi a tökön van ott lent? Most csak lenéznék. Ha egy titkos falófasz mögött volt. Visszaút van kapaszkodó. Kettő is. Basz meg, nem vagy jó ötlet. Jó, egyet így beleerőszakoltunk. Jó, megvan. Majdnem megbasztak, az egyik jeges volt. Mi ez? Mi volt ez? Cast Iron. Cast Iron volt 2, upgrade material. Jó, kell az nekem. Gyerünk. Jó. És akkor megyünk tovább. Hogyha odaérünk a kocsihoz, akkor elkezdem fejleszteni. És reménykedünk benne, hogy jó lesz ez a fegyver. Freak Joker, köszi szépen. Oké, menjünk tovább. Ők rabolták ki Bailey-t. Meghaltak mind. Megölték őket az automatok. De valahol akkor itt lesz a távrajz. Húha, ez nagy gond. Bonyolult lesz itt ez a rész. Ez az, de legalább bassza a többit. Ez az, bassza őket, gyerünk! Nyugi! Az egyik kapta. Jó, egy meghalt. Wow! Jesus! Nem! Mi történt? Miért nem tudtam dodge-olni? Mi történt a dodge-al? El volt, vagy basztam, mi nem? Fú, bazd meg, de dühítő ez most. Le voltam fagyva, köszi. Igen, az lényeges, ha le voltam fagyva, lefagytam. Igen, mert az egyik az jeges volt. Oké.
Így már értem, köszi. Volt hova dodge-olni? Megfagytunk. Nyugi, amúgy már ott is vagyunk gyakorlatilag, ahol lennünk kell, csak... Ennyi. Vissza is jöttünk. Itt vagyok. Áó. Oké, üti hátulról Jackson. Egy meghalt. Úristen! Semmi gond? Még egyszer. Jó, most meg lesz. Bocs. Meg fogja ölni a nagy. Hogyha így bételem, hogy hátulról támadjon. Gyerünk, Mr. Nagy. Ó, nem ért hozzá, bazd meg, picsába. Semmi gond. Stamina. Vas picsás. Egy meghalt, jó? Nyugalom. Meg vagyunk. Az lesz az, hogy jobb oldalon a TheVR. Carriage token. Na, akkor megint vissza fogunk teleportálni. De legalább nem kell sétafikálnunk. Megvan a blueprint. Ez a tervrajza Ludiának, úgyhogy így már megtudják, hogy kell elválasztani a cokmókot a mószmóktól. Meg vagyunk? Na nézzük ezt a fegyverfejlesztést, srácok. Upgrade. Weapon. Nézzük csak, azt mondja, hogy. S-scaling-je lesz Affinity-ből. S. Szerintem olyan fegyvert nem is láttam. B meg D scaling. Oh. Szóval ez egy S-scalinges agility fegyver. Maxon van. Ez így érdekes, srácok. Kevesebbet sebez jóval, mint a másik. Jóval kevesebbet. Hát de hogy lehet az, hogy S-scalinges agility-re? Ha? Hogy ilyen keveset sebez? Lófasz nem sebez ahhoz képest, annak meg B van. Oké, hogy a scalingel powerrel is, de annyi meg nincs a poweren. De gyorsabb? Ez igazad van ebben, Csongor. Micsoda? Hogy a nadrágnak felvettük a felső részét? Ennek a La Rourière-nek, ja, tényleg lehet, hogy több staminát, tehát igazatok van. Nem ad több staminát. Nem ad több staminát, de köszi azért. Sabiból van, ami több staminát ad? Nincs. Mindegy, ki fogjuk próbálni ezt a fegyvert.
Mint az állat. Hogy mégis mit tol? Mert lehet, hogy a sebessége az visszapótolja a dolgokat, de azért kimaxoltam. Prefektor, köszi szépen a subgifteket, nagyon kedves tőled. Láma és Pesztelit is biztosan nagyon örül neki továbbra is, köszi szépen. Gaben, George Architective Xenzor, köszi szépen, köszi a fél évet neked is. Vani és Arashinami, köszi szépen nektek is. Megy a Ludia blueprintezési. Megvan a blueprint, kenyó. Ludia's blueprints. Yes. Good heavens. You found them. Your thieves were not able to profit much from their theft. They met with an unfortunate end. Hát igen, az gyakorlatilag egy ilyen mini boss volt ez a nagy dög a két fagyasztóssal. Certainly. Let us look at these documents now, if you will. No, Antoine, the F-wheel is not part of the cog that transfers the driving force to the escapement. Diable, you're right. It's driven by the B-wheel, and its axis... Próbálják elemezni, hogy működik egy ilyen automat. Precisely. In fact, the shaft sits between the conical bearing and the small groove here. See? True. Mikor egy általános iskoláskorodban megkérdezed a fizika tanárodat, hogy le tudná írni pontosan, hogy működik a nagy hadronütköztető, mert szerinted nagyon izgalmas téma. Hát az van, hogy hadrongyörgyről nevezték el. By no means. You'll have to find another solution. Unfortunately, madame, you're asking us to do the impossible. Oh, ça, par exemple. Once your spirit is untethered from this automat, it will be impossible for you to start the machine up again. Hold on, my dear Antoine. Is this device in figure 4? Is it still in place? Yes, it is. What of it? Oh, so. It's a timer. It's primitive, true, but fully functional. The dial has marks from 1 to 15. Probably minutes. Tehát It was to allow Eugène to plan the duration of Ludia's dances in advance. Oh, I see. And by reversing the position of this peg in the center, we could instead turn it into a period of inactivity. Tehát akkor az lesz a vége, hogy normál esetben nem tudják újraindítani az automatot, tehát hogyha átlép a purgatórium síkra, ott is marad. Viszont most a Dancer alapvető tulajdonságai miatt van benne egy számláló, tehát 15 percünk lesz a purgatóriumba kulvályogni, és utána magától újraindul az automat, tehát a lélek kiszakad. When the timer dial reaches 0, the automat will come back to life. However, given the dial's fragility, we will probably get only one chance to try this. De csak egyszer Are you próbálhatjuk sure majd. that the bond between my soul and this machine will be re-established? Ma foi, I admit that we can't be sure of this. What do you say, mon père? Don't be afraid, Aegis. Unless I've been wrong from the beginning, your soul will seek refuge in the only body it has available to it in this world. Well then, shall we 15 start percünk operations? lesz. Let's begin. My fate is in your hands, monsieur. Voila. Everything is in place. When it's time, just pull on this metal loop to start the timer. Remember, you will have 15 minutes and no more before your spirit returns to your body. We wish you good luck, madame. Remember, to get to Rue de Montmorency, you're best going through the cemetery behind the Église Saint-Jacques in the quartier Fasza. de l'Hôtel. Akkor át kell mennünk a másik világba. Vajon az hogy fog Our kinézni? prayers are with you, my child. De ahhoz először el kell enter the in-between. Nicolas Flamel utolsó útja. Ehhez el kell mennünk abba a temetőbe, srácok. És ott kell megcsináljuk ezt az utat. Dawson, köszi a 7 hónapot! Nagyon köszönjük, haver! Látod? Travel... La Cité. Na, erre rohadt kíváncsi leszek erre a küldetésre. La Cité. Nem tudom, Martin Stark, lehet, hogy csak egy átvezető videó lesz, de már az is érdekes. Oké. Messze van, de megyünk keresztül mindenen. Tön-tön, tön-tön. Jaj, tényleg, várjatok, ez a zene mi jó lenne kipróbálni az új Claw fegyvert. Gyere a kurva szárat!
Tehát az, hogy nem olyan jó, mint a dupla kard, az nem azt jelenti, hogy szar. Mondjuk az egy gyenge enemi volt, de... Sebzett amúgy. Sebzett. Kipróbáljuk mindjárt valami nagyobb dögön is. Én ide leülök azért. Aha, mondjuk ezen. Jó. Az nem jó. Jesus, mi volt ez? Ha ezek egy kezemben meg tudom számolni, hogy hányszor haltam meg ebbe a játékba, és hogy hány ilyen dögöt győztem le eddig. Még jó, hogy leültem ehhez a szarhoz. Most futhatnánk az elejétől. Amúgy nem rossz. Szerintem jobb, mint a Chain. A Fire Chain-nél jobban sebez. Nem olyan jó, mint dupla kard, de a dupla kard az itt van kéznél, hogyha esetleg bosszokra akarnánk elbaszni, vagy ilyesmi. Megint egy ilyen seggfej. Tetszik. Tetszik. Na, elvileg itt van valahol valami temető. Igen, voltunk már itt. Igen, itt már kinyitottam a shortcutot szerencsére. Basz meg! És 2 pókja van a gecinek. Ezt tudjátok, ez a basszógolyózó, srácok. Nagyon szép, gyönyörűen csinálod! Kinyírtam mind a 2 pókot. A hülye fasz. Lehet, hogy ennek a dupla kart kéne, amúgy nem ez a fegyver, de... Ó! Jó ez! Jó ez a fegyver, srácok! Jó ez, nem? Nekem tetszik. Sokkal jobb, mint a Chain, ez szinte biztos. Gyorsabban csinálja a stunt is, igen. Ez a cemetery key, ugye? Igen. Ehhez kellett.
Nagyon jó. Menjünk. Az a Fire Chain az akkor lett volna jó szerintem, hogyha az Alchemink jó. Az igen. Elégett. Gyönyörű. Kár, hogy nem lehet már rajta fejleszteni gyakorlatilag. Az agility-n tudunk még tollantani. Skillbe. Igen, nem fogyaszt annyi staminát, mint a másik fegyver, de a másik meg konzisztensen nagyobb damage. Na mindegy, az nem veszett el, és nem kellett újra spekkeljünk hozzá, úgyhogy itt van az is, hogy kell harcolnunk. Nézzük egy ilyen nagy dögellel, mi a helyzet. Már ébred is a pókja. Kapjuk el a pókját akkor először. Gyerünk! Ninja. Ninja rugással megoldottuk. Na mindegy. Nála nem működik a... Jó lesz. Nice. Cast Iron. Pókgenyó. Ez az. Improved Flame Grenade. Yeah. Ott. Most ez, hogy oda hogy fogunk eljutni, ez... Jó kérdés? Jó, hát. Itt most megnézem gyorsan, hogy itt lett volna a körbeút le, ha nem ugrok le a hídon. Ó, bazd meg itt. És itt még van egy... bazd meg itt, várjátok. Ja, nem baj. Megnézzük, hogy mi ez, hogyha itt berúgjuk ezt. Emlékeztek erre? Shortcut. The Cellar. Mehetünk. Pipdom. Mikatódi Indigo Protector. Köszi szépen az 1 évet, haver. GG a budgethez. Nagyon szépen köszönjük. Pipdom, köszi az 5 hónapot. Bence, köszi a 32-t. Tandemes, köszi. Jolica, köszi a 68 hónap feliratkozást. Köszi szépen, nem kell semmit. Karácsapek, köszi a 20 hónapot, bizony lassan 2 év. Argurius és Tandemes még egyszer, köszi szépen. Ez lesz az. Nézzétek csak. Kihúzta az időzítőszeget.
a visszaszámlálójából, tehát 15 perce van. Monsieur. Flamel? Igen. Ez Nicholas Flamel. Gentle dame, you have erred here for so long, not a word uttered. In singular contemplation of such terrible slaughter. A long time, you say? That's not possible, sir. I've just now appeared to you. Nay, thou must trust me. And thou wast hardly alone in this limbo. There were many travelers, stiff and silent, all in agony, all bound to the anchor stone. Örülök, hogy tetszik, Marci. What travelers do you speak of? The first to arrive was a sobbing child searching for his mother. After him, many a damned soul carrying their own heads in hand. Then those whose thoughts passed through me. A minister of God tormented by doubt. Hold on. A minister of God? Monseigneur de la Fare? A scholar with soul star-filled, and a learned master of alchemy. Monsieur Bailly and Monsieur Lavoisier. A usurer who shed so many tears for his lady. Monsieur Necker. Necker, mourning his wife. All bound to the anchor stone. Wretched souls, their ascension to the heavens repelled. The anchor stone, monsieur. Lapis philosophorum. The philosopher's stone. Aye! Vile knave who took it for his own lately. No count is he but that of a Mindenkinek a konventből köze van a kőhöz. well met. A rope for this varlet and I shall be avenged. The anchor stone keeps the travelers in this limbo and makes them masters of the Iron Titans. From the defunct springs the fire that burns inside these demons. Ugye ők azt mondta Flamel, hogy átutazók voltak. Witchcraft of the Azért voltak átutazók, mert addig utaztak át, ameddig a dobozban voltak. The terrible slaughter. You say I was just observing the massacres. Aye, vile innumerable crimes. The devil's own accursed titans and their restless horde. They drinketh from the lake where the souls of the dead sleep. Men and women offered in sacrifice to feed the pyre. Then the terrible maw was opened, and in flowed legion of the dead. Ne'er hast I seen such and so many here during all my stay. Azért találkozott mindenkivel, mert mindenki a fogságban volt egy darabig itt. Soul is verily mine dark confine, lonely, so lonely that mine vessel is no more, and my soul still clustered in this place. Alack, I do despair of ever ascending to heaven. Gentle dame, I prithee do shatter my stone. You want me to break the stone that contains your soul? Is that what you're asking me to do? A bölcsek köve tartalmazza az ő lelkét. I beg thee, Szét kell törnünk a bölcsek kövét, You've been buried for more than 3 centuries, monsieur. the precious jewel, sublime treasure, was inscribed in Aha. my legacy, my testament. On my tomb engraved, gentle dame, on the tomb! Ha? Lejárt az idő. Köszi Tibor, kedves tőled. Tehát tönkre kell tennünk a bölcsek kövét, hogy megszabadítsuk a lelkét. Ha több mint 3 évszázada itt van. What a strange encounter. I must tell Abbe Grégoire about it immediately. Nézzünk szét még itt a műhelyben. Ebből mi lesz, bazd meg?
Mr. Tomás, köszi szépen, bassza meg. Kisrokkó, köszi a 61 hónapot, Bernácska, köszi a 2 hónapot, Korti, neked pedig a 13-at. Nagyon szépen köszi, srácok. Nektek is. Köszi. Jó. Hol volt az a betörhető? Mert az volt a rövidítés. Tudom, hol van. Azon tudunk majd lesortkatolni egy kurva nagyot. És az erre van kitalálva. Hogy ezt sorkatozzuk be itt. Huss! Oké. Hogy tudtuk, hogy Nicholas Flamel létező személy volt? Nézd, attól függ, hogy most ezt miért kérdezed, hogy tudtuk-e. Mármint úgy értem, hogy nyilvánvaló, hogy tehát Nicholas Flamel nem a Harry Potter szüleménye, ahogy Thor nem egy Marvel szuperhős. Vagy nem csak az. Hogy fogalmazzak. Jó. Travel. Luxemburg. Na lássuk. Kuka Divingo, köszi a 18 hónapot. Slayer Sub, köszi a feliratkozást. Még nem konyesz. Nem volt még alkalmam rá. De általában jó. Can I help you, Aegis? Nicholas Flamel. The plan worked as we had hoped. My spirit left my body and I traveled to the in-between. This is extraordinary. It confirms all my theories. You were right about the rest, too. Nicholas Flamel's soul had never left the in-between. Mon Dieu, 4 centuries. What a fearsome fate. Ja, 400 éve ott ül. Were you able to speak with this unfortunate soul? Yes, mon père. He claimed that I'd been in purgatory for a long time, but had never spoken until then. Please, go on. He said he had met other visitors. Based on his descriptions, he was speaking of Monseigneur de la Fare, Minister Necker, Monsieur Bailly and Monsieur Lavoisier. They all seemed unaware of his presence. All bound to the anchor stone. Those were his words. All those whom Cagliostro turned into his homicidal playthings. Igen, akik be voltak zárva a koporsókba. The subject has the impression of being the automat it is bound to, but his soul remains in the in-between world. Mon père, Monsieur Flamel begged me to free him from purgatory. He has suffered for too long. How can we help him? If he is to be believed, we would simply have to break Fogják his azt stone. engedni nekünk? Of course, the Philosopher's Stone. The anchor stone that keeps him in the in-between. But where could it De most be? értitek, hogyha megvan a bölcsek köve, akkor csak úgy hagyják, hogy összetörni egy automat? Yes, mon père. These are Philosopher's Stones made by Cagliostro's hand. Do they look familiar? Heavens, they do. Aegis. The ancient chalice of Saint-Jacques is adorned with a similar stone. It was entrusted to me by the parish priests, along with some other relics. Tudjátok egyébként, hogy hova a tökönbe tűnt például az ágyugójó keresős küldetés? Here's the key. Go. Let us not waste a second more. Mert hogy így, nem tudom, hogy Goodbye, mon père. Destroy Nicholas Flamel Stone. Oké. Csak már hogy így értitek, így most az is mellékküldetés még, hogy meg kell oldjuk ezt az ágyugójó futamot. Azt az se így nem nagyon akar működni. Várjatok egy kicsit. Itt a kő. Még hogy nem futottam el. Mi a tök? A bölcsek köve itt volt velünk végig. What? Here it is. 4 centuries, Aegis. 4 centuries. No mind can begin to comprehend what this poor man has suffered.
Is this the fate that awaits us? Értem, Darkslayer, akkor először el kell mennünk a királynőhöz, és utána nyílik meg a többi mellékküldetés. Oh, I would give anything to believe it again. Monsieur Flamel, the time has come to set you free. Azért nem kicsit kemény, bazd meg, Aegis. 4 évszázadnyi őrület után végre szabad a lelke. Et cum haec dixis et videntibus illis elevatus est. And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up. Hallelujah! Purgatory is not the end. Do you know what that means, Abbot? Before I say anything, I would like to take the time to consider the phenomenon we have just witnessed with a clear head. Értitek, hogy mi történt most? Ez egy olyan óriási dolog, ami az emberiség történetében nem történt meg soha. Ők az egyház emberei, akik atomszinten belevetették a hitüket a saját vallásukba, olyan dolgokkal kapcsolatban, aminek a létezésében nem biztosak, csak fullosan hisznek benne. És most bizonyosságot nyert nekik, hogy a halál után is van élet, és a halál utáni életben a purgatórium, az örök bűnhődés nem a vég, hanem igenis mennybe lehet menni. Ez azért nagy előny. Mérgeztica, köszi szépen a 3 évet. Nagyon szépen köszönjük, és gratulál neked a vörös becshez. Köszi szépen. Heroes SQR, köszi 34 hónapot neked is. Gabriel Fox, köszi a 10 hónapot. Amaterasu Sensei, köszi neked is. Jó. Mostantól akkor nincsen mellékküldet, és akkor megyünk a The Recluse of the Abyss. What the fuck? Nem tudom, bazzeg, de mondom, a negyedét sem néztem ki ebből a gameből, én beszarok tőle. Igen, és akkor most főküldetés, mert mindenhol máshol megcsináltuk az összes mellékküldét, ami elérhető volt. Go to the quarries of Montmartre. Bon anniversaire. Ez egy új map, ugye? Wow! Mi a messzes végű fügykös? De durva, ez egy ilyen bánya baszógép. És ja, ez egy új map. Oké. Menjünk. Tényleg tök menő. Meg ez bazi nagy ez a map. Nice. Hát összeütöttünk, na.
Oké, tehát itt nem tudunk bemenni, úgyhogy akkor megyünk itt valahol felfelé. Ó, látom is, hogy hol. Ott van egy pont, amit meg lehet csákjázni. Szétnézek itt egy pillanatra. De nem látok semmit. Ez az. Letó, köszi szépen a csírt. Állatletó, örülök, hogy tetszik. Nekem is kurvára tetszik, és ráadásul mondom, nekem eddig az év egyik legnagyobb meglepetése az a játék. Nem azért, mert olyan elképesztően kurva kibaszott jó, bár nekem nagyon tetszik, hanem azért, mert lófasz se vártam tőle. Köszi. Körülbelül annyit vártam tőle, mint a Thymésiától. Vagy egy Mortal Blade-től, de hát azért lássuk be, hogy attól igen messze van. Ott egy... Aha. Jani, a szép, ezt magyarázd meg, öreg, mert nem nagyon értem. Mire gondolsz? Ilyet nem találtam többet. Pozitív csalódásom a leggyengébb játék is. Ja, úgy, hogy nem várunk tőle semmit. Ó, értem. Tehát, hogy minden játékhoz úgy kéne hozzáállni, hogy nem várunk tőle semmit. Nézd, nyilvánvalóan ez is egy álláspont, amit mondasz, és amúgy van benne ráció, mármint abban, amit mondasz, hogyha, tehát nyilván, hogyha így állna hozzá az ember az minden játékhoz, akkor sosem csalódna. Nyilván nem mondom, hogy én így állok minden játékhoz, de azért lássuk be, hogy én a legtöbb játékhoz úgy szoktam állni, hát látod, a Saints Row-t is játszom, csinálom, élvezem, vagy próbálom. Mert tehát én ahhoz képest, hogy kritikus szoktam lenni én is a játékokkal kapcsolatban, én még így is jóval pozitívabban állok hozzá, mint ahogy kellene. Mindig meg szoktam nézni, mindig legalább egy streamet szánok rá, úgy próbálok én is egy kicsit így fair lenni, vagy hogy mondjam, vagy annyira fair lenni, amennyire csak tudok. Francba. A dologgal kapcsolatban, de meg próbálom megvédeni a fejlesztőket, a játékokat, hogyha van benne valami érték, a gyengébbeket is. Nyilván azért vannak stílusok, amiket annyira nem szeretek, arról nem tehetek, de azért igyekszem esélyt adni a játékoknak a legtöbb esetben.